Sziasztok, Tatár Gergő és a Szélrózsa minden iránya. Ebben az epizódban pedig folytatom az előző részben megkezdett kis velencei makett épületem összerakását, elkészítését. Ugye itt látható. Ennek az alapját 4 mm-es fenyő rétegelt lemezből vágtam ki, a képen is látható Ilex Maker 5,5 wattos lézerdiódás vágógéppel. Ugye itt a kész kivágott elem, illetve a korlátokat, párkányokat, cserepeket 3D nyomtatással hoztam létre. És most ott tartunk, hogy ki lett nyomtatva ez a néhány elem, és ezeket utókezelni szükséges. Ennek a folyamatát, illetve az épület további egyéb folyamatát szeretném most bemutatni, például ugye festés, illetve a realisztikusságra való törekvés. Úgyhogy lássunk is munkához. Aki nem látta az előző részt és érdekli a folyamat, az inkább azzal kezdje, és hogyha azt megnézte, akkor javaslom ennek a videónak a megnézését is. Egy kis csalás van a dologban, ugyanis a vágáskor arra jöttem rá, amikor a felvételeket készítettem, hogy egy ennél nagyobb ilyen homlokzati elemre van szükségem, és ezt én újra vágtam, amit természetesen most nem mutatok meg, és a 3D nyomtatott elemek is ehhez készültek már, illetve ugye, amit most láthattatok az előző részben, az csak a 3D nyomtatott elemek egyik fele, mert mindenből több kellett, ugye nem egy korlát van, hanem 4, illetve a tetőből is nem egy párkány, hanem 2, a cserépből ugyanígy. Úgyhogy én azóta nyomtattam még egy kört, az előző részben is látott módon, és most ezeket együtt fogom felhasználni az épület befejezéséhez. No, hát a kinyomtatott elemeket utókezelni szükséges, mégpedig a képen is látható izopropil alkohollal. Ez ahhoz kell, hogy a nyomtatás során ugye ráragadt folyadékot, vagyis hogy azt a bizonyos gyantát, ugye, amiből a szilárd test kialakul, azt le kell mosni a kinyomtatott elemekről, és ez vízzel kivitelezhetetlen. Ugye lehetett látni az előző részben is a képeken, hogy eléggé habos, és ehhez egy 2x10 percig áztatni kell ebben a bizonyos 97%-os izopropil alkoholban, aminek a szaga közel elviselhetetlen, az egész folyadék nagyon mérgező. Itt a platformról le kell szednem ugye az elemeket, ezt ezzel a néhány eszközzel lehetséges megtenni. Ugye úgy szoktam, hogy az egyik eszközzel fogom azt, amit le szeretnék szedni, a másikkal pedig feszítem le. Így nem repül el, amikor lepattan a platformról. Ezt mind a hárommal meg kell tenni, illetve ugye azóta nyomtatott újabb elemekkel is. És úgy kell elhelyezni az alkoholban, hogy lehetőleg mindenhol átjárja a folyadék. Nem árt közben mozgatni, lögykölni, stb. A platformot ugyanúgy le kell tisztítani izopropil alkohollal, hiszen ha nem teszem meg, ráköt a gyanta, és nem lesz többé sima, az meg használhatatlan onnantól kezdve. A nyomtató megkérdezi, hogy rendben volt-e a nyomtatás, gondolom ez a visszajelzéshez szükséges, a program fejlesztéséhez, és itt láthatóak az elemek, ahogy fürdenek az izopropil alkoholban. Azért van két tartály, mert az egyik az koszosabb azáltal, hogy a gyanta nagy része ott kerül lemarásra, a másik meg egy tisztább. És hogy a végeredmény minél tisztább tudjon maradni, ezért nem árt ezt a két lépcsős folyamatot végigcsinálni. Ez 2x10 perc. Itt láthatóak egyéb elemek még korábbról, ez egy keményebb gyanta, ezt is korábban nyomtattam, ezt most csak úgy érdekességképpen mutatom, amíg ázik a többi. Ez egy fogaskerék, és itt van hozzá egy nagyobb fogaskerék, amit a lézervágóval vágtam ki, ez egy másik projektemhez készül, mindegy. És itt van egy báb, aminek egyelőre csak a csontváza van meg, ugye ezt animálni lehetséges majd terveim szerint. És modulárisan készítettem el, több részletben nyomtattam ki hozzá az elemeket, természetesen ezek összepasszolnak,
megtartja ugye a beállított formát, illetve az arcán, mivel stop motion animációhoz készült, le lehet cserélni az arckifejezést egy másikra, ezáltal ugye meganimálva a figura mimikáját. A haja is levehető, illetve a homloka is leszedhető, és akkor így teljesen bele lehet látni a szerkezet fejébe, hogy mennyire részletesen lehet kidolgozni ezzel a 3D nyomtatási eljárással ezt az egész bábot. Ezt is csak érdekességképpen mutatom. Ilyen vékony alkatrészek sem törnek el. Itt egy újabb fogaskerék a keményebb gyantából. Itt van az a bizonyos haj, amit az előbb ugye a figura fején láthattatok. Ez technikai hiba miatt elrontottam a modellezéskor, tehát ezt le se szedtem a tartókákról. Illetve itt van egy repülőgép motor, szintén makethez. Ezt is ezzel a 3D nyomtatóval készítettem, amit az előző részben láthattatok részletesebben. Ez már le lett festve, de még természetesen nem végleges állapotban látható. Közben eltelt a 2x10 perc, az alkoholból kiveszem a megfürdött elemeket, és természetesen meg kell várni, hogy megszáradjon. Célszerű az alkohol tartályokat becsukni, mert fél óra után kb. Kiürül, olyan gyorsan párolog. Itt látható a korlát, extrém részletes modell, tetőcserepek, lehet látni a csíkokat, azok a poligonok. Aki ért a modellezéshez, tudja, mit jelent. Itt meg a párkány látható. Miután megszáradt, ugye kézzel le tudom törni róla a tartókákat. Bizonyos gyantákat célszerű UV-fénnyel is megvilágítani a elkészülés után, hogy még keményebb legyen. Ez a szürke ezt nem igényli, ez anélkül is elnyeri végső keménységét. Ide tervezem tenni ezt a párkányt, ugye, leszedem a tetőt is. Amikor ilyen egyszerűbb formákról van szó, akkor kézzel le lehet törni, de amúgy van hozzá egy éles kis csípő, fogószerűség, azzal is, annak segítségével is könnyű leszedni a tartókákat. Itt látható a kész tetőelem, ez ugye most csak az egyik fele az épületnek, a másik fele az, amit említettem, hogy azt egy külön körben nyomtattam ki, az ennek pont a tükörképe, és így passzol majd ide. Nyilván csak festés után fogom őket összeragasztani, mert úgy könnyebb külön kezelni. Színes lézernyomtatóval kinyomtatom a ház falának a textúráját, ezt egyébként Photoshopban festettem meg, annak folyamata egy külön videót érdemelne, majd meglátom. Két részletben, mert egy A4-es lapra nem fért rá, ugye a felső rész, illetve az alsó rész, ami a második volt, az a téglás. Egy kis korlátot ráraktam, érdekességképpen itt látható ugye a kinyomtatott textúra. Itt van a második kör nyomtatás, itt a 3 korlát, illetve a párkány meg a tetőcserép tükörképe. Ezek is száradnak. Az, hogy miért ilyen ferdén vannak mindig a nyomtatásban elhelyezve ezek a tárgyak, az a technológia sajátossága, ezzel most nem akarlak titeket untatni, megvan rá a fontos ok, hogy miért így kell csinálni, így sokkal megbízhatóbb, stabilabb végeredményt kapunk úgy, hogy a nyomtatás minősége is megfelelő marad. Itt láthatóak az elemek, és hát miután megszáradtak, ugye a hátuljukat csiszoló papírral ledörzsölöm, mert ugye a tartókáknak ezek a bizonyos kis rögzítő pontjai, azok láthatóak maradnak, illetve ugye itt most nem is látszódnának majd, hanem egyszerűen nem sík teljesen a felület, és így nehezebb ráragasztani. Ugye ennél a cserép elemnél ez nem számít, hiszen ez nem fog látszódni, és ez a folyamathoz már nem árt föltenni ezt a bizonyos kis maszkot, ami a finom port megszűri, mert ugye azért ez egy nagyon finom műanyag por, ahogy csiszolom, és hát eléggé irritálja az ember torkát. Lecsiszolás után teljesen simává válik a felület. Nem kell nagyon, ez egy 240-es finomságú csiszolópapír, elég csak picit. Majd jön a festés. Itt látható, ahogy a korlátot fehér sprayvel, alapozó festékkel lefújom. Ez egy lassított felvétel.
Többször, több rétegben fújok rá festéket, és mindig megvárom, hogy megszáradjon, de szerencsére ez a fajta festék gyorsan szárad. Egészen addig, amíg teljesen be nem fedi a fehér alapozó. El is készült a korlátok alapozása. Egyébként, ha nem akarnám nagyon túlcitomázni, már így is megfelelő lenne, talán csak túl fehér homogén. Ezért majd egy picit rá fogok festeni. Itt a cserepek és a párkány festése látható, ugyanúgy, ahogy a korlátoké az előbb. Majd miután megszáradt, lefújom teljesen narancssárgára a cserepeket, illetve óvatosan, finoman barnára is. Úgy, hogy ne fedje le teljesen a narancssárgát. Ugye ez egy narancssárgás, barnás alap, és erre fogok rádolgozni ecsettel. Az ablakokat ilyen átlátszó műanyag lapból vagy fóliaszerű anyagból vágom ki. Igazából nem is lenne fontos, hogy mindegyiket ilyenből csináljam, mert ugye ahol a redőnyök le vannak húzva, ott nem is látszik, hogy mi van mögötte, de ezt most én nem bontottam külön. Ugye 5 darab ablak van, 2-nél le van húzva a redőny, és itt ki kell vágni ugye a téglás részből is az ablakot, meg a fal részekből is az ablakot. Na így néz ki most a tető, és vágtam hozzá balzafából a lézervágóval ablakkereteket is, ez látható itt oldalt, illetve kivágtam a redőnyöket, illetve az ablakokat. A jó öreg Technopor Rapid, ráragasztom a kinyomtatott, megcsinált felületet, külön az alsót, külön a felsőt, ugye mert nem fért ki egybe a nyomtatásban. Itt látható ráragasztva, majd a redőnyöket erre a bizonyos átlátszó műanyag lapra. És miután a redőnyök is elkészültek, ráragasztom őket a házfal belsejére, úgy értelemszerűen, hogy kívülről látszódjanak. Azokat a redőnyöket, amelyek le vannak húzva, azokat fakóbra csináltam, mert ugye elvileg többet érte a nap, azt a hatást keltve, mint hogyha ott nem lakna senki, vagy ritkán változtatnák a redőny állását. De ráragasztottam a redőnyöket is, ezután pedig következik a ablakkeretek ráragasztása. Nagyon kell vigyázni a balzafával, nagyon könnyen törik, ez egyébként itt az alsónál egy 2 mm-es és egy 1 mm vastagságú balzafa, a felső 4 ablak az 2 mm vastagságú balzafa. Nagyon könnyen el tud törni. Egyenként ráragasztom őket, íme, és amikor ezzel a folyamattal megvagyok, akkor a lealapozott korlátot ilyen fekete, úgynevezett shade festékkel átdolgozom. Ennek a festéknek az a tulajdonsága, hogy mivel nagyon híg, befolyik a kis résekbe vagy a sarkokba, ezáltal ott picit sötétebb lesz majd a végeredmény. Ez végül is élethűvé teszi az adott elemet, hiszen a valóságban is realisztikus fényárnyék hatást kelt. Végigmegyek mindegyik korláton, a sarkokba begyűlik a fekete festék, ugye ezáltal ott sötétebb lesz. Lehet egyébként, hogy túl sötétre vettem, de picit olyan túl szürkésnek hat, de talán nem baj, meglátom. Minden esetre ez is tapasztalat.
Ugyanezt megcsinálom a párkánnyal. Természetesen mindkét oldalával. Itt láthatóak a kész korlátok, és a végére adtam a cserepeket, ezek ugyanúgy megkapják ezt a sötétítő sédelést, de hogy ne legyenek teljesen egyformák a cserepek, ezért némelyikre külön ráfestek még ezzel a festékkel. Bevetek más színű festéket is annak érdekében, hogy minél élethűbb legyen a végeredmény. Ezzel a okker színű festékkel némelyik cserepet befestem, ugye, így valóban mediterrán jellegű tetőcserepeket kapok végeredményként. Miután kész van a festés, összeragasztom a két elemet, ezek teljesen egybe passzolnak, ugye a megtervezéskor ügyeltem erre, és ráragasztom az épület tetejére. Íme itt látható, nem maradt más hátra, mint a 4 korlát felragasztása. Ezzel viszonylag gyorsan megvagyok. Itt a végeredmény, a velencei jellegű kis épületem. Úgyhogy végigmentem ezen a folyamaton, elkészült a kis épületem. Köszönöm, hogy megnéztétek. Kaptam egy olyan kritikát, hogy nem esett szó arról, hogy hogyan került bele úgymond a nyomtatóba az a tárgy, amit ki szerettem volna nyomtatni. Igen, ez jogos kritika, de ez egy külön részt érne amúgy. Annyit azonban elmondhatok, hogy ahhoz, hogy ezeket a tárgyakat ki lehessen nyomtatni, nyilván le kellett modelleznem őket 3D modellező szoftverben, amihez én a Mayát használtam, de valójában 3D nyomtatáshoz inkább CAD alapú szoftvert használnék, mert azok nem tartalmaznak poligonokat, tehát ugye ezeket a bizonyos kis négyzeteket, amik a tárgyat felépítik, ugye itt a tetőcserepeknél lehetett látni, hogy picit szögletesek, hanem azok már teljesen ívekből épülnek föl. Az más kérdés, hogy engem nem zavar, hiszen ahonnan én ezt szeretném majd fényképezni, onnan nem látszódik, hogy poligonok alkotják a modellt. No, hát ez a rész ennyi. Ha szeretnétek körülbelül 2 hetente érdekes témákat, újabb epizódokat látni tőlem, akkor légy iratkozzatok fel a csatornámra, kövessetek Instagramon, és találkozunk körülbelül 2 hét múlva. Köszi még egyszer, sziasztok!